Postás Pet. Postás Pet, Postás Pet, a postás és macskája Jess. Indul korán reggel, a hajnallal együtt kel fel, és felveszi a sok-sok levelet. Postás Pet, Postás Pet, a postás és macskája Jess. Madarak énekelnek, Pet és Jess útra kelnek, Pet ettől már is boldog ember lesz. Ismeri mindenki, és persze szereti, mindenki mosolyog rájuk, ha csak látja őket. Mit hoz, azt sosem tudhatjuk, mindjárt kopog, csenget, és bedobja a leveleket. Postás Pet, Postás Pet, a postás és macskája Jess. Madarak énekelnek, Pet és Jess útra kelnek, Pet ettől már is boldog ember lesz. Pet ettől már is boldog ember lesz. Pet ettől már is boldog ember lesz. Postás Pet és az elszabadult sárkány. Hát te meg mit készítesz, Julian? Papír sárkányt. A sárkány fesztiválra csinálom. Neked hogy tetszik? Nos, szerintem nagyon jó lett. Régen imádtam sárkányt eregetni. Nem jössz el velem, apu? Szuper lesz, meglátom. Sajnálom, Julian, nem lehet. Rengeteg dolgom van ma. Sajnos nincs időm játszani veled. Amúgy sincsen ma túl sárkányeregetős idő. Még egy leheletnyit sem fúj a szél. Nos, ha van szél, ha nincs, a postát kézbesíteni kell. Muszáj indulnom. Jól van. Siess haza, Pet. Szervusz, Sara. Szia, Julian. Gyerünk, Jess. Vár a munka. Ó, Jess. Anyu, látod, mit csinált? Teljesen tönkrement. Nincs semmi baj, drágám. Van még időd, hogy készíts egy újat. Talán majd Charlie segíthet nekem. Oh! Ez meleg helyzet volt. Ez a szél egyre erősebben fúj. Jó reggelt, Pet! Jó reggelt, Mrs. Goggins! Fura egy nap ez a mai. Az időjárás nem tudja eldönteni, mit akar. Remélem, már nem romlik tovább. AJ-nek rengeteg munkája fekszik ebben a papírsárkány fesztiválban. Én leszek a döntőbíró. Szerintem biztos remek bíró lesz magából, Mrs. Goggins. Ó, Pet! Ez itt pont 225 széles. Charlie! Hát te meg mit csinálsz? Éppen a légellenálláson dolgozom. Ó, már értem. Hé, az enyém egy spéci Pancaster United sárkány. Nézd! Szervusz, AJ! Hello! Gondoltam, kifényesítem egy kicsit. Kissé elhanyagoltam, mert a fesztivált szerveztem. Apu, apu, kész van a sárkányom! Ó, mi ez a zaj? Te fütyülsz, apuci? Nem, nem én vagyok, Méra. Én sem. De akkor vajon honnan jöhet a hang? Hallgass csak! Egy éneklő gőzmozdony. Ki gondolta volna? Nem tudtam, hogy a szél képes hangokat csinálni. De! Olyan, mintha egy üres üveg tetejét megfújnád. A szél rengetegféle hangot tud. És ha majd ezt a szép sárkányt felengeded, meglátod, hogy még mire képes. Lehet, hogy az én sárkányom is tud énekelni. Parancsolj, AJ! Köszönöm, Pet! Remek az idő a sárkányfesztiválhoz, nem? Hála Istennek, hogy fúj a szél! Bizony! Csirió! A papírsárkányom tökéletesen áramvonalas lett. Tudod, amikor a szél majd így fúj,
A szög és a szélsebessége miatt még magasabbra fog repülni, és aztán... És mi lenne, aztán... ha végre kipróbálnánk? Ó, tényleg, rendben. Úgy látom, te egy csomagot kapott. Vajon ezúttal most mit rendelhetett? Vigyázz! Pet, már alig bírtam kivárni, hogy megérkezz hozzám. Jövök, segítek neked. Hát, te aztán igazán nem lazsáltál, Ted. Nem semmi sárkányod van. És már csak ez a kis küldemény hiányzott hozzá. Ez a legszebb farok, amit valaha láttam. Tényleg nagyon szép darab, az tény. Jaj, ne! Ne aggódj, Pet, elkapjuk! Sajnos ez nem fog menni, mert túl... Sikerült! Megmondtam, vagy nem? Hú, nézd, hogyan száll! Hát nem fantasztikus? De... Nagyon szépen repül. Bár szerintem, ahogy kinéz, az unalmas. Unalmas? Egy sárkánynál nem csak a kinézet számít. Próbáljuk ki, az én sárkányom is. Kapd el, Ted! Ezúttal majdnem meglógott. Kösz, hogy segítettél elkapni, Ted. Nagyon szívesen. Jess! Merre vagy? Jess! No, milyen jól működik. Gyorsan, Ted! Kövessük a sárkányt! Nem hiszem, hogy fel fog szállni. Dehogy nem fog. Csak sokkal gyorsabban kéne futnod. Jól van. Most engedd el! Most! Nézd! Milyen trükköket tud. Talán mégsem. Gyorsan, Pet! A templom irányába repült. Jaj, ne! A szélkakas felé tart. Ez nem sokon múlott. A fenébe megint elrepült. Nos, rendben. Olyan papírsárkány kell, ami jól néz ki. Tud trükköket, és fennmarad a levegőben. Na, de honnan tudnánk ilyet szerezni? Mi lenne, ha összeépítenénk a két sárkányunkat? Brilliáns! Kapd el, Ted! Csak nyugi. Ne aggódj, Jess! Lehozunk! Ha.
Hello! Mindenkit üdvözlök Greendale első sárkányfesztiválján. Remek versenyzőink vannak szóval. Sok szerencsét és jó sárkányeregetést kívánok! Lesz a valaha készült legjobb papírsárkány. Egész biztosan. Jaj, ne. Hová tűnhetett el? Ó, jaj. Ennyi sárkány között sosem találjuk meg őt. Milyen sokan eljöttek, Mrs. Goggins? Ez aztán igazán dicséretes. Milyen igaza van, tiszteletes. Ó, ez meg mi? Azt nézze meg ott. Annyira gyönyörű. Kitűnő. Nézd, az a sárkány úgy néz ki, mint... Az nem lehet. Jess, kapaszkodj erősen. Jaj, ne, szegény Jess! Gyorsan! Valaki csináljon már valamit! Óvatosan, Jess! Jaj, ne, szegény Jess! Most mit csináljunk, apu? Megvan! Tudsz még olyan trükköket csinálni, mint az előbb? Hát azt hiszem. Akkor lehet, hogy mégis le tudjuk hozni Jess-t a földre. Csinálnál még pár ilyen kört? Rendben. Gyerünk, Charlie! Ó, szegény macska! Ne védj ezt! Mindjárt lehozunk! Remélem lehozzák! Ó, ez aztán Duffy! Rendben van, emberek! Fogjuk meg a kötelet! Mehet? Egy, kettő, három! Húzzuk! Egy, kettő, három! Húzzuk! Egy, kettő, három! Húzzuk! Ó, örülök, hogy itt vagy, Jess. Igen! Sikerült! Ismét itt vagyunk. Köszönöm mindenkinek, hogy eljött az első Greendale-i sárkányfesztiválra. Az összes sárkány fantasztikus volt. Gondolom már alig várjátok, hogy kiderüljön, ki nyerte ezeket a csodás díjakat. Szóval, nem is húzom tovább az időt. Inkább átadom a szót a bíráknak, Times tiszteletesnek és Mrs. Gogginsnak. Köszönöm, AJ! A legszebb és legjobb hangot kiadó sárkánynak járó díjat nem más kapja, mint... Méra! Oh, éljen! Éljen, Méra! A következő díjat az a papírsárkány kapja, amelyik ma a legügyesebben repült. A díjat pedig kapja... Charlie és Julien! Gratulálunk, Charlie! És neked is, Julien! És az utolsó speciális díjat a legbátrabb sárkányeregető kapja. Jess! Igen, igen. Bravo! Azt hiszem, Jess szívesebben maradna négy lábbal a földön ezentúl. Magyar hangok. Galbenis Tomasz, Dene Tamás, Várdai Zoltán, Esznagy Ildikó, Háda János, Csuha Lajos, Rudas István, Borza Ákos, Pálfai Péter, Kardos Lili, Kardos Bence, Hullan Zsuzsa. Magyar szöveg Bogdán László, hangmérnök Papp Krisztián és Jung Norbert. Szinkron rendező Rácz Kati. A magyar változat a Minimax megbízásából a Subway stúdióban készült. Produkciós vezető Kicska László.